A játéknak a lényege, hogy egy csapat, a 3 főből egy ember az, aki lőhet. Az maximum tier 6-os, abból akármilyen tankkal jöhet. A többi, a másik 2 ember, az viszont akármekkora nagy tankkal mehet, de ők nem lőhetnek, őnekik csak az a feladatuk, hogy védelmezzék azt az egyet. Az a csapat győz, akinek sikerül megsemmisíteni az ellenségnek az úgynevezett zászlóvivői, hát azt az egy tankot, amelyik lőhet, igen. Tehát végül is csapatjáték, munkázás, hogy mennyire tudjátok használni csapatjátékot, mennyire tudtok egymással mozogni, mennyire jól tudjátok védeni azt az egy kis tankot. Majd valószínűleg valamilyen olyan pályán fogjuk csinálni, ahol ilyen támadás, most hát nem is támadás, hanem ez a csataütközet van. Tehát a foglalás is érvényes, ha be tudtok foglalni. Csata akkor van megnyerve, hogyha az ellenségnek mind a 3 vagy tankját megsemmisítitek, vagy befoglaltok, vagy a zászlóvivőt kilövitek. De az még nem jár vereséggel, hogyha a 2 csatár elhull. Tehát az nem probléma. Na mindegy, akit érdekel, az Facebook csoportba regisztráljon, de ott csapattal együtt, tehát ott, hogy tudjam, hogy kikből állnak a csapatok. Elvileg akkor már mi jelentkeztünk így, Daniel az így már jelezte, nem? Igen. Az igen, ott volt már? Az persze, csak hát még igazándiból vagytok ti, meg az én csapatom. Ja, értem. Tehát ez eddig még nem sok. Senki másnak nincs 3 fős csapata. Hát figyeljetek, hát pont azért csináltam ezt a szakaszvezetős dolgot, vagy nem tudom én. Ja, na itt az a baj, ugye préma feltételés, az még nagyon keveseknek van. Hát figyelj, nem feltétel, de a 3-ból egy főnek kell, hogy legyen prémie. Én persze mondom, hogy abból van kevés. Figyeljetek, hogy ezzel nem lehet mit csinálni, tehát ketten nem tud, azért kell 3 fő egy szakaszban. Ketten nem bírjátok lehozni a csatákat randomba. A szakaszok direkt a random csatáért vannak. Tehát, hogy ketten nem tudtok úgy érdemileg tenni. 3-an már azért, hogyha nem is mindig, de a csaták túlnyomó többségében, tehát ilyen 60-70%-a azon múlik, hogy 3-an megálljátok el helyeteket. Főleg, hogyha felülre dobált titeket. Minden csata a felső 5-6 tankon múlik. Akárki akár mond, mindig a felső 5-6 tankon múlik. Tehát, hogyha a felső tank vénázik, nem csinálja a dolgát, akármilyen tank is legyen az, akkor ott vége van. Az akkor mindig vereség, hogyha az ellenséges top tier tankok megcsinálják a dolgukat. Tehát ez ilyen. Akkor A század az lesz majd szerintem 6-os. Rádiktól már délóta vár itt a csoport. Jó, már elmentünk kajálni. Sota még nem ért vissza. Hát ő is kajál. Azt mondta, hogy lehet, hogy lesz este, de nem tudjam én. Szerencsére már nem kell sok a IS-hez. Gratulálok. Mit gondolsz arról a srácról, akit küldtem valaki? Rád írt már? Ki? Tudod, ma meséltem, hogy a srác szeretne hozzám beállni. Azt mondtad, hogy írjon rád aki. Ja? Én nem emlékszek ilyenre. Vagy most nem értelek nagyon. És miért írjon rám Ákos? Nem úgy értem, hogy Ákosra írt rá a srác. Azért kérdezem, hogyha még itt van Ákos.
Itt van egyáltalán? Nincs, hát még nincs is Ja, a szobában. bocsika, nem néztem át a TS, csak játszok. Az nem aki. Lenyűgözte a játékom, hogy szeretne beállni hozzánk. Az nem Aki, hanem Áki, csak nincs ékezet. Bocs, azt nem tudtam. Hát, igen. A ritka magyar név az Aki, de az Ákos az már valami, érted? Így tegnap is volt 2 Ákosunk. Az Ákos, szája mákos. Hát van ez. Szereztem egy megszállót, egy acélfalat is, és pártait is. Szerezgettem még kitüntetéseket. Az fincsi. Ami nagyon hiányzik, az a Top Gun. Azon még nincsen sajnos. Egyszer majdnem volt, de akkor elment egy pillanatra a netem, és nem értem oda a grilléhez, hogy kilőjem a hatókra. Top Gun? Kár nekem... Na én éppen ma kaptam egyet. Az annyira lenyűgözte a srácot, hogy szeretne beállni. Az a Top Gun, na. Két Top Gun, az beakadotálni. Nem, hanem egy olyan fergeteges ramot nyomtam le a hegyen keresztül Hinmersdorfban, hogy azt bárki megirigyelné. Ergeteges, micsoda szóhasználat benne. Igen, ez is milyen fergeteges szóhasználat. Mit írt? Nem figyeltem. Hogy a gecibe te híreg. Hát ilyen ez. Ez a 4-es francia Arti nem akarja adni. Hát jó 70 valahányos legénységgel. Bár az egylövéses PLC megvan már. Valaki nem következőnek egy ilyen szakasz. Én mehetek, hogy te küldesz meghívót. Én is. 6-os a legnagyobb tankok. Jó. Spártai, tehát a T50-et csináltam még reggel. Szavaztok. Bravo. Haló. Akkor kinek küldjök meg hívót? Mert még így hang alapján nem tudom beazonosítani. Nyurga, küldjél nekem. Mi a terv?
Szóval felment a videó. Szóval fent van a videó, annyi van.